Sok szeretettel köszöntöm Önöket ezen a ma esti alkalmon, és higgyék el, hogy nekem legalább annyira újszerű érzés itt állni, mint Önöknek engem itt látni. És így gondolkodtam, próbáltam elképzelni ezt a szituációt, és akkor eszembe jutott egy gyerekkori élményem, amikor első-másodikos osztályos voltam, akkor egy nagyon jó tanítónőm volt, akire mindig felnéztem, és akkor az ő ideje alatt én elhatároztam, hogy én is tanítónő leszek. És a második osztály év végén neki el kellett búcsúznia tőlünk, és mindenkitől egyénileg búcsúzott el, és mindenkihez volt egy kedves szava, és nekem akkor ott azt mondta utoljára, hogy veled itt a katedrán szeretnék találkozni. És most ugyanígy, ahogy ez megvalósult akkor az én életemben, most hasonlóan érzem magam, mert akiket előttem önök itt hallgattak, és akiket utánam fognak, ők gyakorlatilag majdnem mind az én tanáraim voltak az Adventista Teológiai Főiskolán, és rájuk is mindig felnéztem, rajtuk keresztül szerettem meg a teológiát és a teológia tudományát, és döntöttem el, hogy ezt kicsit magasabb szinten is tovább művelem. És kérem, hogy fogadják sok szeretettel az előadást, és igyekszem hozzájuk méltóan ezt a témát feldolgozni. Ami egy nagyon szép és egy nagyon hálás feladat, tehát igazából örülök, hogy ezt kaphattam, és erről beszélhetek önöknek. És szeretnék egy kicsit visszautalni az előző előadásra, ugye a múlt héten is már a zsidókhoz írt levéllel foglalkozott az előadó, és ebből egy dologot szeretnék feleleveníteni, hogyha emlékeznek arra az egy szóra, ami felkerült a táblára, egy görög szó. Valaki emlékszik erre a szóra esetleg? Ez volt a typos szó, ami azt jelenti, hogy típus, kép, és ugye ő is ószövetségi képeket azokra próbált visszautalni, és azokon keresztül bemutatni a zsidókhoz írt levél első 4 fejezetének az üzenetét. És ez a szó azért nagyon fontos a ma esti előadáson is, mert a zsidókhoz írt levélnek a fő üzenete, ami Krisztusnak a főpapi szolgálatáról szól, az teljes egészében az Ószövetségre támaszkodik, ószövetségi képeket fogunk használni, és ezek ismerete nélkül nem is érthetjük meg a levélnek a tartalmát. Tehát kérem, hogy ezt tartsuk az emlékezetünkbe. Hogy miről lesz szó ma este, először fogok beszélni egy kicsit a zsidókhoz írt levélnek a hátteréről, hogy milyen okból íródott meg ez a levél, mi volt ezzel a cél, kiknek íródott ez a levél, hogy erre a dilemmára, ami bennük felmerült, milyen választ ad a levél. Aztán fogunk arról beszélni, néhány strukturális szerkezeti sajátosságról, és ezután fogunk beszélni a központi témáról, ami az előadás nagy részét fogja kitenni, ugye ez pedig Jézus Krisztusnak a főpapi szolgálata. És végül néhány gondolat erejéig beszélünk arról is, hogy miért lehet aktuális számunkra ez a levél, mit üzenhet nekünk. És akkor vágjunk is bele a témába. Először szeretnék néhány szóban beszélni arról, hogy a levél miért íródott meg. Tudjuk már az eddigi előadásokból is, amikor az apostolok cselekedeteit vagy Pál apostol leveleit tanulmányoztuk, hogy végig érezhető volt, hogy a zsidó hitből megtért keresztények és a pogány keresztények között ellentét feszült. És ez az ellentét, ez az egész, körülbelül a kereszténység első 30 évét jellemezte is, mindaddig, amíg végső szakadást nem eredményezett a két közösség között. És ennek oka, hogyha emlékeznek rá, az volt, hogy a zsidóból megtért keresztények, ők nagyon kategorikusan gondolkodtak, és úgy gondolták, hogy aki a pogányok közül megtér, nekik is fel kell venni azokat a zsidó szokásokat, azokat a ceremoniális dolgokat, amit ők hoztak magukkal a vallásukból. És bár a jeruzsálemi zsinat kimondta, hogy a pogányból megtért keresztényeknek nem kell ezeket a dolgokat gyakorolni, ők mégis próbálták ezt erőltetni, és elérkeztek egy olyan pontra, amikor el kellett dönteniük, hogy akkor igazából visszatérnek a zsidó vallásba, és tovább gyakorolják ezeket a szertartásokat, hiszen ők az Ószövetség alapján nagyon jól ismerték ezeket, és ezért is gondolkodtak azon, hogy ezek érvényben vannak-e még, vagy igazából már nincsenek, hiszen az ő hitük és az egész életgyakorlatuk az Ószövetségre alapult korábban. És mivel ezen dilemmáztak, és ez a feszültség ott volt a közösségekben, ezért írta meg a levél szerzője ezt a levelet, és megválaszolta ezt a dilemmát az ő számukra, és próbálta őket arra buzdítani, hogy sokkal jobban járnak, hogyha megmaradnak ezen az új úton, amit megismertek, és hogyha Istennel együtt ezen haladnak, mint hogyha visszafordulnak és meghátrálnak. Tudni kell, akkor ebből már kiderült, hogy a levél címzettjei zsidó keresztények
Pontosan a közösséget nem ismerjük, többféle feltételezés van, akiknek ez íródhatott, de ez nem is fontos a mai este szempontjából. Az a lényeg, hogy olyan emberekről van szó, akik nagyon jól ismerték az Ószövetséget, azokat a képeket, amelyekről ma fogok beszélni, de ugyanakkor elfogadták Jézust megváltójuknak, tehát az evangéliumnak az üzenetét is magukénak érezték, és ugye ebből a feszültségből kellett valahogyan tovább lépniük és megtalálni a helyes utat. Hogyha mai nyelven szeretném megfogalmazni, akkor azt mondhatnánk, hogy igazából itt egyházat váltott emberekről van szó. És mi okozza a feszültséget? Ugye az egyik oldalon ott van egy több évszázados múltú egyház, választott nép, ugye végig az Ószövetségben látjuk, hogy a zsidó népet Isten többször az ő választott népének nevezi. Ezzel szemben az újszövetségi gyülekezetben, amit ők választottak, ott egy pár éves, évtizedes múltú szekta, hiszen tudjuk, hogy nagyon sokáig a római birodalmon belül a kereszténységet a zsidó vallás egy szektájaként kezelték. És akinek a vezetőjét üldözték, végül megölték, tehát ez volt a másik oldalon. Akkor a zsidó oldalon megtalálunk egy templomot, amiről tudjuk, hogy nagyon sokféle díszes berendezési tárgya volt, ehhez nagyon látványos liturgiák, ceremóniák kapcsolódtak. A másik oldalon tudjuk az apostolok cselekedeteiből, meg a páli levelekből, hogy házi gyülekezetek voltak, házanként jöttek össze, és itt énekeltek, imádkoztak, tanultak együtt a Bibliából, közös étkezések voltak. A templomhoz és a liturgiához kapcsolódott a zsidó hagyományoknál papok, papi szolgálat nagyon díszes ruhában, míg a másik oldalon a házi gyülekezeteknek egyszerű, laikus vezetőik voltak, aki általában a háznak a gazdája volt. Tehát látjuk ezt a nagy különbséget, és ebben a helyzetben merül fel annak a dilemmája, hogy akkor jó-e az, amit ők döntöttek, hogy ezt a nagyon színes, sokrétű, nagy múlttal rendelkező közösséget, egyházat elhagyják azért, hogy egy látszólag sokkal szerényebb, egy sokkal fiatalabb közösséghez csatlakozzanak. És a levél írója, hogyha megnézzük az egész zsidókhoz írt levélnek az üzenetét, a fő fejezeteket, akkor egy választ ad erre, amit a jobb kifejezésben talál meg. 13-szor fordul elő ez a kifejezés a zsidókhoz írt levélben, és azt mondja a levélnek a szerzője az első 2 fejezetben, hogy Jézus Krisztus az jobb küldött, mint az eddigiek voltak. Erről a múlt alkalommal is volt szó, hogy régen a próféták által szólt Isten az övéhez, most pedig az ő fián keresztül, és itt az első 2 fejezetben megismerjük Jézust az ő Isten fiúságában, mint teremtőt és megváltót, illetve az emberi természetéről pedig megtudjuk az, hogy ő tökéletes, bűntelen és engedelmes volt. Tehát mindenképpen ez alapján azt mondhatjuk, hogy ő egy jobb küldött. A 3. és 4. fejezetben azt domborítja ki az író, hogy ő jobb apostol, és itt összehasonlítja Mózessel és Józsuéval, jobb apostol, mint amilyen Mózes és Józsué volt. És miért mondhatja ezt? Mózes szolgálatát, hogyha megnézzük, akkor ugye ő a háznak, Izraelnek a szolgája volt, akit Isten választott ki. Jézus Krisztus pedig maga a háznak az építője, a tulajdonosaként mutatkozik be a Bibliában. Jobb, mint Józsué, az a Józsué, aki bevezette a zsidókat a Kánaán földjére, a nyugalomba, itt a nyugalom szót használja a zsidókhoz írt levél, Jézus pedig az ő népét a mennyei Kánaánba fogja bevezetni az ő követőit, amit itt szintén a nyugalom kifejezéssel talál, tehát ezért mondhatjuk, hogy ő jobb apostol. Ezután következik a levélnek a központi része, amiről már részletesen fogunk beszélni. Az 5. fejezetben bemutatja Jézust, mint jobb főpapot, a 8. fejezet, mint jobb szövetség szerzőjét, a 9. és 10. fejezet pedig, mint jobb áldozatot, mint amilyen a zsidóké volt. És végül a 11-től 13. fejezetig pedig azt mondja a szerző, hogy Jézus követése az igazi út, és ez egy jobb út a kereszténységnek az útja, és itt arra buzdítja a híveket, akik már Jézus mellett döntöttek, és már voltak vele tapasztalataik, ez ebből kiderül a levél végéből, hogy itt olyan keresztényekről van szó, akik már szenvedtek, meghurcoltatást a hitükért átéltek, tehát nem fiatal keresztényekről, vagy 1-2 éves keresztényi tapasztalattal rendelkezőkről beszélhetünk. Itt a legismertebb fejezet, talán a 11. fejezet,
ahol a hithősök életén keresztül próbálja bemutatni, hogy mi a hit, miért értékes, ez hogyan működik, és miért érdemes ezt választani. És végül pedig magát Jézus Krisztus mutatja be a hit fejedelmeként, a levélnek a vége, illetve a reménységnek a forrásaként. Tehát látjuk, hogy az egész zsidókhoz írt levél Jézus Krisztust, aznak a személyét és az ő szolgálatát emeli magasra. És azt mondja a zsidókhoz írt levélnek a szerzője, hogy ez alapján két választási lehetőség áll előttünk. És ez végig a levélen nagyon szépen párhuzamosan kidomborodik. Az első az a hit útja, tehát vagy elfogadjuk Jézusnak az áldozatát, mindezt a jobb dolgot, amit ő felajánl, és erre engedelmességgel válaszolunk, és az ő követői leszünk, vagy ha nem, akkor a bűn útját választjuk, amelyben visszautasítjuk az ő áldozatát és az ő szolgálatát, véglegesen elsodródunk, megszomorítjuk a szent lelket, sőt így fejezik ki a zsidókhoz írt levél írója, hogy Jézust újból megfeszítjük. Ez a két lehetőség van minden ember előtt, nincs harmadik út. Ezután szeretnék most néhány olyan strukturális jellemzőről beszélni, ami fontos ahhoz, hogy megérthessük a levélnek az üzenetét. Két ilyen jellemzőt emelnék ki. Az egyik az, hogy két párhuzamos vonal figyelhető meg ezen a két úton kívül. Hogyha elolvasták a zsidókhoz írt levelet, akkor biztosan észrevették, hogy először mindig érveket hoz, teológiai fejtegetésekbe kezd, és így magyarázza meg, amit szeretne üzenni, majd ezt mindig gyakorlati alkalmazás kerül, gyakorlati buzdítások, intéseket, tanácsokat találunk, és ezek egymás mellett, egymásra épülve jelennek meg a levélben. Ezt majd fogjuk látni nem sokára konkrét példán keresztül is. A másik jellegzetesség, az pedig a téma bemutatásában található. Először mindig felvillantja a témát, nagyon röviden, pillanatszerűen, majd ezután egy kicsit kiterjeszti, röviden bemutatja, és végül kifejti részletesen. Ezt a központi gondolatnak az elemzésénél nagyon szépen fogjuk látni, hogy ez hogyan történik a levélben. Most visszatérnénk egy kicsikét, hogy a gyakorlati alkalmazásokról beszéltem, és a gyakorlati alkalmazásokban találunk, ez a vázlatból is, hogyha nyomon követik, ott is nagyon jól látszik, találunk közbevetéseket. És ezek a közbevetések, ezek azokat a veszélyeket mutatják be, aki mindenkire leselkedik, aki elindul Jézus követésében, de hogyha nem mindig hittel és engedelmességgel reagál az ő tanácsaira, vezetésére, akkor ezek a veszélyek fennállnak az ő életében. Megjelöltem azt is, hogy pontosan melyik fejezetben, hányadik versben találjuk ezeket a veszélyeket, és hogyha itt sorba megyünk rajtuk és végignézzük, akkor láthatjuk, hogy fokozatosság van benne. Az egyszerűbbektől, a könnyebben kezelhetőktől, tehát ugye a gondatlanság veszélyétől, amit elsodródásként jelöl meg a levél, innen el lehet jutni egészen az elutasításig. És tehát látjuk azt, hogy mindig egyre magasabbra, egyre nagyobb lépésekben mutatja meg, hogy hogyan lehet a hittől eltávolodni, és ettől óvja Jézusnak a követőit, és ezeket a tanítványokat, akik most dilemmáznak azon, hogy visszatérjenek a régi megszokott kerékvágásba, a régi megszokott életükbe, vagy válasszák Jézusnak a követését. Ha ezt végig gondoljuk, akkor ugye a gondatlanság az még nem jelent szembenállást, nem jelent feltétlenül ellenségességet, ez egy közömbösséget jelent inkább a hit dolgai iránt, de ez nagyon könnyen párosulhat a hitetlenséggel. Említettem, hogy ezeknek a keresztényeknek már nagyon sok jó tapasztalata volt Istennel az évek során, amikor mellettem és vele együtt jártak, de hogyha elfelejtjük nehézségek idején ezeket a jó tapasztalatokat, és nem tudunk rájuk visszagondolni, és ezekre támaszkodni, akkor nagyon könnyen ilyen hitetlenségbe kerülhetünk, hitetlen állapotban, ami nagyon könnyen, nagyon gyakran engedetlenséghez vezethet. Ez a következő lépés, ezt a 4. fejezetben találjuk meg ennek a veszélyét, amelytől próbál óvni minket az apostol. És hogyha belesodródunk már az engedetlenség veszélyébe, akkor nem engedjük azt, hogy Jézus munkálkodjon bennünk, akkor a lelki növekedésünk megtorpan, vagy leáll, és igazából akkor veszélyeztethet minket ennek a kiskorúságnak az állapota, hogy nem tudunk növekedni a hitben, a tapasztalatokban, lelki értelemben. Ehhez társulhat, hogy megtűrünk bűnt az életünkben,
ami már egy veszélyesebb állapot, és innen már nagyon könnyen átléphetünk oda, hogy elvetjük, elutasítjuk Jézusnak a kinyilatkoztatását, és itt nagyon kemény igéket találhatunk, amiből mindjárt 2 el fogok önöknek olvasni, hogy hogyan jellemzi az apostol ezt az állapotot. És itt most elolvasnám a 6. fejezetnek a 6. versét. Olvasom a 4-től. Lehetetlen ugyanis, hogy azok, akik egyszer megvilágosodtak, megízlelték a mennyei ajándékot, részesültek a Szentlélekben, és megízlelték Isten értékes igéjét és a jövendő világ erőit, azután mégis elestek, hogy ismét megújuljanak és megtérjenek. Ők ugyanis újra megfeszítik Isten fiát, amennyire rajtuk áll, és csúfot üznek belőle. És olvasnék egy hasonló tartalmut a 10. fejezetből, a 26. verset. Mert ha szánt szándékkal vétkezünk, miután az igazság ismeretét elnyertük, nincs már többé áldozat a bűnökért, csak a rettenetes ítélet várása és a tűzheve, amely megemészti az ellenszegülőket. Azért olvastam fel ezt a 2 igét, mert sokan félreértik. Itt ezekben az igékben nem arról van szó, amikor valaki meggondolatlanságból vagy hirtelenségből elkövet egy bűnt, amit talán meg is bán és jóvá tesz, hanem amiről az előbb is beszéltem, amikor tudatosan, szánt szándékkal folyamatosan visszautasítja Isten szent lelkének a munkálkodását, és ezzel beteszi úgymond az utolsó téglát a falba, és már nem fogja hallani az isteni késztetést, mert tudatosan szembefordult és elfordult attól, ami a jobb dolgok felé vezette volna. Tehát itt nem arról van szó, amikor hirtelen felindulásból vagy meggondolatlanságból valaki beleesik egy bűnbe, amit utána esetleg megbán és jóvá tesz. Ezek után nézzük most meg a levél központi témáját, ahol Jézus, mint főpap jelenik meg. Ez a 4. fejezet 14. versétől egészen a 10. fejezet végéig tart. És itt jelöltem önöknek zárójelben, amiről beszéltem, hogy először ugye felvillantja a témát, utána ez a 2. fejezet 17. versében van, utána 4. 5. fejezetben kiterjeszti, és végül a 7. 10. fejezetben fogja bőséggel kifejteni, ezt meg fogjuk most látni az elemzés során. És először a 4. fejezet 14. versétől az 5. fejezet 10. verséig azzal foglalkozik, hogy Jézus főpapi szolgálatának bemutassa az isteni eredetét és ennek bizonyítékait. Itt a szakasznak az a célja, hogy igazolja, hogy Jézus teljesítette a főpapság általános követelményeit. És amikor erről beszél, akkor kapcsolódik vissza a 2. fejezet 17. verséhez, ahol, ha megnézik a Bibliájukban, először beszél Jézusról, mint főpapról. Itt a 2. fejezetben azonban inkább az ő szenvedéseit helyezi előtérbe, míg a 4. fejezetben úgy beszél róla, mint nagy főpap, aki áthatolta az egeken. Ez az első nagyon fontos tulajdonsága Jézusnak. És itt az egek, az azt mutatja be, hogy elválasztja az embert Istentől. Tehát itt ez az áthatolás nem csak arra utal, nem csak Jézus mennybe menetelére utal, nyilván érthetjük rajta ezt is, de ennél többet jelent. Ő megszüntette azt az akadályt, ami Isten és ember között volt, és mint egy hidat képezett az ő áldozatával az Isten és ember közé, és rajta keresztül közeledhetünk az Atya Istenhez, rajta keresztül ő elfogad minket. Másik nagyon fontos, hogy bár Jézus megkísértetett mindenekben hozzánk hasonlóan, ahogy írja a levélnek a szerzője, de ő bűn nélküli volt, bűn nélkül élte az ő életét, tehát nem engedett ezeknek a kísértéseknek, és ez több helyen tetten érhető a Bibliában, hogy például Jézus pusztai megkísértésére gondolunk, akkor világosan látjuk, hogy ő ellenállt sátán kísértéseinek. De ugyanez történt a Getsemáné kerti küzdelemben, vagy a kereszten, amikor szintén sátán próbálta őt egy könnyebb út, egy könnyebb lehetőség, egy könnyebb megoldással kísérteni, de ő nem engedett, ő mindvégig ellenállt az Atya segítség ezeknek a kísértéseknek, és így bűn nélküli volt. És nagyon jó azt is tudni, hogy Isten trónja, igaz, hogy az igazságnak a trónja, de egyben Jézus által a kegyelem királyi székévé is vált, és hogy rajta keresztül, az ő irgalmasságán és kegyelmén keresztül a bűnös embernek van esélye arra, hogy Istenhez közeledjen.
Sőt, azt is tudjuk a kegyelem királyi széke kapcsán, hogy mivel ő képes irgalmasságot gyakorolni irántunk, ez abban is megnyilvánul, hogy ő a kellő időben és azon a módon siet segítségünkre a kísértések idején, és az azokkal szembeni küzdelemben, ahogy az nekünk a legjobb. Miután ezeket elmondta Jézusról, ezután elmond a főpap szolgálatával kapcsolatban 3 olyan ismérvet, amelyet megtalálunk az Ószövetségben is a főpapokra vonatkoztatva. Ebből az első, hogy az emberekért rendeltetett a főpap, hogy ajándékokat és áldozatokat vigyen a bűnökért. Tudjuk, hogy az Ószövetség idején, hiszen ezeket már tanultuk, a főpap és a papoknak a dolga volt az, hogy az áldozatokat bemutassák a bűnös ember helyett, és hogy Isten előtt képviseljék a bűnös embert. Itt nagyon fontos megkülönböztetni, hogy az ajándékok, ami a dóra görög kifejezéssel van kifejezve, ez elsősorban a hála áldozatokra vonatkozik, az étel és ital áldozatokra, még az áldozatok szóval jelzett tüsszia kifejezés, ez vonatkozik a bűnért való áldozatokra. Hát ilyen módon is megkülönbözteti ezt a kétféle áldozatot, és az ajándékok szó alatt az az odaszentelt életet, a megszentelődést fejezi ki az ember részéről, még a bűnért vitt áldozat az egyértelműen Jézusnak a halálára utal, az arra való előre tekintést jelentette az ószövetségi ember életében. Másik nagyon fontos jellemzője volt a főpapnak, hogy együtt kellett éreznie a tudatlanokkal és a tévejgőkkel, vagyis azokkal az emberekkel, akik odavitték hozzá a bárányukat, vagy éppen azt az állatot, ami meg volt jelölve az áldozat céljából, hiszen ők maguk is, ezek a papok is a gyengeségben osztoztak az emberekkel, tehát ők is ugyanúgy követtek el bűnt, mint a többiek, és tudjuk, hogy a szolgálatuk előtt először mindig magukért kellett áldozatot bemutatni, hogy méltóvá váljanak a szolgálatra. És amit itt még ezzel kapcsolatban fontos megjegyezni, ez a tudatlanok és tévejgők kifejezés. Tehát csak erre a csoportra vonatkozik a bűnért való áldozat fogalma, aki tudatlanságból vagy tévejgésből követett el bármilyen bűnt. A szándékosan elkövetett bűnökre ez nem vonatkozik. Nagyon jó példa erre Dávid királynak a története, ezt mindannyian ismerjük. Aki szánt szándékkal, szándékosan követel bűnt, annak egyetlen esélye volt, mint Dávidnak is, hogy közvetlenül Isten elé járulva kellett igényelnie a bűnbocsánatot. Az ószövetségi törvény ugyanis a szándékosan elkövetett bűnökre halálos ítéletet mondott ki. És ez alól csak Isten menthette fel az embert, hogyha közvetlenül hozzájárult. Ez az, ami visszacseng az előző igékből is, hogy a szándékosan elkövetett bűnök ellen nincs bűnökért való áldozat, az csak a tudatlanok és a tévejgők vagy tévejgésből elkövetett bűnökért van. És egy harmadik nagyon fontos jellemzője volt az ószövetségi főpapoknak, hogy Isten hívta el őket. Ha emlékszünk, akkor Isten volt az, aki megjelölte Lévi nemzetségét, és azon belül Áront és az ő családját, hogy az ő leszármazottai közül kerülhet ki a főpap. És ez akkor is igaz, hogyha a történelemből tudjuk, hogy ezt később a zsidók eltorzították, és voltak önjelölt főpapok is, és nem mindig Áron vonalából választották a főpapot. Ettől Istennek az akarata az nem változott meg ezzel kapcsolatban. És hogyha most megnézzük ezt Jézus esetében, hogy ő rá ez hogyan vonatkozik, akkor 2 Zsoltárt kell itt idéznünk. Az egyik a második Zsoltár, mind a 2 messiási Zsoltár, a másik pedig a 110. Zsoltár. A második Zsoltárban maga Isten nevezi az ő saját fiát felkent királynak. A 110. Zsoltárban pedig ő utal a saját fiára úgy, mint Melkisedek rendje szerinti papra. Tehát, hogyha ezt a 2 Zsoltárt egymás mellé tesszük, akkor látjuk, hogy Jézus esetében a királyság és a főpapság együtt jelenik meg, és hogy valóban őt is Isten hívta el arra a feladatra, amellyel megbízta az emberek érdekében. Ezután az 5. fejezet 7-től 10. versében ott részletesebben utal Jézusnak a földi szenvedésére, és elmondja azt, hogy neki sokkal nehezebb volt kiállni a kísértéseket, hiszen az ő jelleme, az ő isteni természete nem hordozta magában a bűnre való hajlamot, ő kívülről volt kísérthető, ugyanúgy, mint az első ember Ádám, tehát ezért neki sokkal fájdalmasabb volt látni
és elhordozni ezeket a kísértéseket. Az, hogy a testének napjaiban, így fogalmaz a levélnek a szerzője, ez arra utal, hogy Jézus naponta földi életének egész teljességében ugyanúgy kísértés alatt állt, mint mi. Tehát nem csak azokban az esetekben, amiről az előbb beszéltünk, amit világosan megemlít és kiemel a Szentírás, például a pusztai megkísértésnek a történetét. És azt is világosan itt leírja a levélnek a szerzője, hogy ő az Atyához intézett erős kiáltásokkal és könyhullatásokkal, azaz a küzdő ima segítségével tudott győzedelmeskedni a bűnök fölött, és tudott bűntelen maradni. És ami érdekes gondolat, hogy neki is tanulnia kellett ezeken keresztül az engedelmességet, és így jutott tökéletességre, és így lett örök üdvösségnek a szerzője. És miután ezt megtette, és az Atya elfogadta az ő áldozatát és az ő szolgálatát, így kapott jogot arra, egyrészt, hogy Melkisédek rendje szerinti főpap lehessen a mennyben, és végezhesse ott az ő szolgálatát, illetve, hogy az embereket oda tudja vezetni, arra tudja indítani, hogy a jobb utat, a jobb lehetőséget válasszuk. Ezek után a 7. fejezettől, ahová most ugrani fogunk, vizsgálja ezt a Melkisédek rendje szerinti papságnak a kérdését, mégpedig egész pontosan a 7. fejezettől egészen a 10. fejezetig meg fogjuk nézni az Ároni és a Melkisédeki papság részletes egybevetését, az új szövetség magasabb rendű voltát a régihez képest, Jézus helyettes áldozata miért jobb, mint amit az Ószövetségben látunk, megvizsgáljuk a mennyei közbenjárását, mint a hitbeli reménység forrását. Először megnézzük, a Melkisédek rendje szerinti papság hogyan kerül ide, és mit kell ezen értenünk. Itt először Melkisédek személyét kell megnéznünk, hol találkozunk vele a Bibliában. Egyetlen egy helyen találkozunk vele, Mózes első könyvének 14. fejezetében, 18-tól 20. versig találunk róla egy nagyon rövid feljegyzést, de ebből azért sok minden kiderül. Kiderül az, hogy Ábrahám 10 adott neki a hadi zsákmányból. Hogyha megvizsgáljuk a nevének jelentését, ami héberül Malké Cedek, ez igazság királyát jelent. Tudjuk róla, hogy Szálem városában lakott, ami békességet jelent, tehát akkor ő békesség királya is egyben. Ezen kívül semmit nem tudunk az ő származásáról, ami azért érdekes, mert általában az Ószövetségben minden király, minden fontos embernek pontosan meg van jelölve, hogy kinek a fia, kik az ő leszármazottai, tehát pontosan el van helyezve egy nemzetség táblázatban. Melkisédek esetében ez nem történik meg. És igazából így homályban marad az életének mind a korábbi, mind a későbbi eseménye is. De még egy fontos dolog van róla, hogy mindenkorra pap marad. Ezt jegyzi fel róla Istennek az igéje. És mindezek alapján, hogyha most ezt összevetjük Jézussal, akkor azt mondhatjuk, hogy ő Jézus Krisztusnak méltó előképe, hiszen Jézust is nem egy helyen nevezik igazság királyának és békesség fejedelmének a Bibliából. Igazából neki is az életének, itt a földi életének azt a részét ismerjük leginkább, ami az ő szolgálatára vonatkozott, és ahogyan ő beteljesítette az ő küldetését. És a mindenkorra pap marad, ez pedig ugye a 110. Zsoltár 4. versében kapcsolódik össze Melkisédek és Krisztusnak a személye. És innen tudjuk, hogy igazából őt Isten ugyanolyan mindenkorra való papnak jelölte meg, mint amilyen Melkisédek személye volt. Ha tovább vizsgáljuk ezt a kérdést, ezt a Melkisédek rendje szerinti papságot, ugye elgondolkodhatunk azon, hogy Ábrahám adott 10 Melkisédeknek. Akkor ez mit jelent? Hiszen Ábrahám, ő volt, aki Isten kihívott Úr városából, és ő volt az, aki az ígéreteket kapta arra vonatkozóan, hogy neki nagyon sok leszármazottja lett, és hogy az ő leszármazottai közül fogja elhívni Isten az ő választott népét. Ennek ellenére úgy tűnik, hogy Melkisédek fölötte áll, hiszen ő adott neki 10, egy magasabb tisztséget töltött be, amellyel Istent képviselte Ábrahám előtt, hiszen tudjuk, hogy később, hogyha megnézzük az Ószövetséget, akkor a léviták is Isten nevében szedtek 10, sőt maga Isten mondja a 10 kapcsolatban, hogy a 10 az Úré.
Egy másik nagyon fontos dolog, amit megfigyelhetünk, hogy Melkisedek közvetítette Ábrahám számára Isten áldását. Miután ő 10 adott neki, Melkisedek megáldotta. Ez szintén Istenre vonatkozó jellemző, Isten az, aki áldásokat közvetít. Tehát itt is látjuk, hogy Melkisedek Ábrahám fölött állt. Számomra egy nagyon érdekes fejtegetése a zsidókhoz írt levélnek. Azt mondja, hogy Ábrahám személyében Lévi is 10 adott Melkisedeknek. Ugye ez hogy lehet? Hát Lévi élete az jóval később volt Ábrahámhoz képest, hát ő Melkisedekkel valószínűleg nem találkozott. Itt egy nagyon érdekes héber gondolkodást figyelhetünk meg. A héberek úgy gondolkodtak, hogy egy személy az képviseli mindazokat, akik az ő leszármazottai lesznek. Tehát ilyen értelemben mondhatjuk azt, hogy Lévi is 10 fizetett Melkisedeknek. De ezekből levonhatjuk azt a következtetést, hogy mivel Lévi nemzetségéből került ki az ároni papság, így mindez alá van vetve Melkisedeknek, hiszen látjuk, hogy ő mindezeknek fölötte állt. Azt mondhatjuk, hogy Melkisedek valószínűleg egy ősi rendnek a papja volt, mégpedig valamilyen legkorábbi isteni kijelentésen alapuló vallásosságot képviselt, és így egy egyetemesebb szerepet töltött be, mint az ároni vonal, hiszen látjuk, hogy az ő személyében együtt van a király és a pap, ugyanúgy, mint az előbb ezt láttuk Jézus személyében is. Pedig nagyon jól tudjuk, hogy a mózesi időben ezt a funkciót egy ember nem tölthette be. Külön volt a pap, és külön a király, és tudunk rá történetet, hogyha Uzziás életére gondolnak, amikor a király megpróbált papi feladatot ellátni, és ennek nagyon komoly következményei lettek az ő életében. De itt látjuk, hogy Melkisedek és Jézus személyében ez a két funkció együtt van jelen. Akkor felmerülhet a kérdés, és itt fel is teszi a kérdést a 7. fejezetben a levélnek az írója, hogyha lévita papi rendszer és szolgálat ez tökéletes lett volna, és azt kell róla mondani ezeknek a zsidó keresztényeknek, akiknek írta a levelet az apostol, hogy ez továbbra is fennáll, és továbbra is folytatni kell, akkor vajon Isten miért rendelkezett úgy, hogy Jézus, mint a Melkisedek rendje szerinti pap, az fölötte áll ennek a dolognak, sőt a helyére lép. Tehát igazából akkor ki kell, hogy mondani, hogy az ároni papság ez egy ideiglenes szerepet töltött be. És meg fogjuk nézni nem sokára, hogy mi volt ez a szerep, amit ők betöltöttek. Sőt, ennél is tovább megy a levélnek a szerzője, mert azt mondja, hogy ha a papság megváltozik, és már nem az ároni vonal érvényes, és nem az megy tovább, hanem Jézus a főpap, akkor ez feltételezi, hogy a törvénynek is, vagyis a szövetség alapfeltételeinek is meg kell változnia. Melyik törvényről lehet itt szó? Ha emlékeznek arra az előadásra, amikor kivetítette az előadó a különböző törvényeket, akkor ott 4 törvény jelent meg. Az egyik volt a 10 parancsolat, az erkölcsi törvény, voltak egészségügyi törvények, voltak polgári törvények, és voltak ceremoniális törvények. Ezek a 4 közül melyik az, amely a papokhoz kapcsolódik, és a papok szolgálatához? Ugye ezek tudjuk, hogy a ceremoniális törvények. Tehát akkor itt egyértelmű, hogy valószínűleg a ceremoniális törvényeknek a megváltozására kell gondolnunk, amikor a törvény megváltozásáról beszél az apostol. És ezután ki is fejti, itt a 7. fejezet 11-25. versében, hogy pontosan mi indokolja ennek az új törvénynek a szükséges voltát. Tudjuk azt, hogy Jézus is, mikor meghalt, akkor a Máté evangéliuma feljegyzi, hogy a templomban a függönynek a kárpitja az ketté hasadt. Tehát ugye megláthatta ember, beláthatott a szentek szentjébe, ami azelőtt soha nem történhetett meg, oda csak a főpap mehetett be, és ő is évente egyszer. Tehát ez az esemény is azt próbálta volna kifejezni és jelezni a zsidóknak, hogy ez a szolgálatnak az ideje lejárt, és ezt nem kell tovább folytatni, mert az igazi áldozat megáldoztatott. Csak ők ezt nem vették tudomásul, és próbálták ezt tovább folytatni, és tovább erőltetni, ugye egészen addig, amíg Krisztus után 70-ben a jeruzsálemi templom el nem pusztult, és innentől kezdve más irányba kellett megkeresniük azt, hogy akkor hogyan tudnak ragaszkodni a törvényhez.
De emellett látnunk kell azt is, hogy Jézus nem Lévi törzséből származott, hanem tudjuk, hogy ő Júda törzséből származott. Ez több helyen megjövendölte már előre a profécia, hogy ő Júda törzséből származik a megváltó. Tehát akkor azt mondjuk, hogy a papság az nem nemzetség függő. De mindez, amiről most beszélünk, ez nem jelenti azt, hogy az ároni papságot mondjuk elvetette a zsidókhoz írt levél szerzője, vagy azt mondta volna róla, hogy ez nem jó. Nem, ennek megvolt a maga szerepe és a maga funkciója, mégpedig az, hogy előre mutatott a megváltásnak az igazságaira, és magára a megváltóra, amiről fogunk majd kicsit később az áldozatok kapcsán beszélni. Tehát megvolt a maga szerepe, ami nagyon jó volt, csak ez a szerep éppen egy ideiglenes dolog volt, és ez lejárt Jézusnak a halálával. Hiszen ő, mint főpap, ő, aki bűntelen volt, amiről eddig beszéltünk, azzal, hogy ő a saját életét feláldozta, egy sokkal jobb közbenjáró lehet nyilván, mint azok a papok, akik bűnösként, akiknek saját magukért is kellett bemutatni áldozatot, végezhették a szolgálatot. Tehát így a korábbi törvénynek el kellett töröltetnie, hogy átadja a helyét valami jobbnak és hatékonyabbnak. Ha tovább lépünk, a 7. fejezet az egy nagyon szép gondolatmenettel zárja le azt, amit eddig beszélt, és szépen összefoglalja Jézus főpapságának a nagyszerűségét és a benne rejlő reménységet. Ezt fel is olvasom önöknek, mert ez önmagáért beszél ez a szakasz. Tehát a 7. fejezet 26-tól 28. versig olvasom. Illő volt ugyanis, hogy ilyen főpapunk legyen. Szent, ártatlan, szeplőtlen, a bűnösöktől elkülönített, és fölségesebb az egeknél, akinek nincs arra szüksége, hogy mint a papok minden nap először a saját vétkeiért mutasson be áldozatot, azután a nép vétkeiért, mert ő ezt egyszer s mindenkorra megtette, amikor önmagát feláldozta. A törvény ugyanis gyarló embereket rendelt papokká, az esküszava pedig, amely a törvény után jött, az örökké tökéletes fiút. Tehát, hogy ebből az igékből is nagyon világosan kiderülnek azok a különbségek, hogy Jézus a feltámadása által örök életet kapott, még a papok, akik az ő szövetségben szolgáltak, nyilván ők halandó emberek voltak, folyamatosan váltották egymást, nyilván voltak közöttük nagyon hűségesek, de tudjuk, hogy voltak olyanok is, amikor nagyon eltorzult ez a papi szolgálat, például, hogyha Lévi idejére gondolunk, vagy a babiloni fogság előtti időre, akkor ott láthatjuk, hogy az emberek nem mindig töltötték be ezt a feladatot hitelesen és megfelelő módon, úgy, hogy az Isten elrendelte. Ezután a 8. fejezettől beszél a jobb szövetségről. Tehát itt megvizsgálja Jézus főpapságával kapcsolatban, hogy miért mondhatjuk azt, hogy ő egy jobb szövetségnek a szerzője. Azért, mert ő közvetlenül a mennyei Atya előtt az ő jelenlétében végzi szolgálatát. Tudjuk, hogy Mózes, amikor megépítette a templomot, erre biztosan emlékeznek, akkor ő ezt a mennyei mintájára készítette el. Tehát tudjuk, hogy pontosan annyi részt készített bele, látta, hogy milyen tárgyakat kell elkészítenie, milyen funkciókkal, hogyha a mennyei mintájára készítette el, akkor nyilván a mennyben is kell lenni egy szentélynek, és ebben a szentélyben is folynak szolgálatok, és oda is valamiféle áldozatot kell bemutatni, tehát Jézusnak, oda olyan áldozatot kell vinnie, ami Isten előtt kedves. Erről az áldozatról, itt ez felvillantja a 8. fejezetben, de majd a 9. fejezetben fejti ki bővebben, hogy miért jobb ez az áldozat, amit Jézus képvisel, mint a papok áldozata volt. Tehát látjuk, hogy Jézus közvetlenül az Atya előtt, az ő jelenlétében végzi a szolgálatot, és helyszíne a mennyei szentély. És ezután azt mutatja be itt a 8. fejezetben, hogy miért mondhatjuk azt, hogy Jézus mennyei szolgálata az kiválóbb, vagy jobb, mint amilyen az ószövetségi szolgálatok az Ószövetség idején voltak. És itt beszél arról, hogy jobb ígéreteken nyugszik, vagyis hogy Jézus egy jobb szövetségnek a szerzője. Kicsit gondolkodjunk el arról, hogy milyen szövetségen, milyen ígéreteken nyugodott az ószövetségi néppel kötött szövetség. Itt 2 igehelyre hívnám fel az önök figyelmét. Az egyiket Mózes 3. könyvének 26. fejezetében találjuk,
a másikat pedig Mózes 5. könyvének 28. fejezetében találjuk. Itt különböző áldás és átok mondásokat találunk, és ugye úgy kezdődik, hogy amennyiben megtartod az én parancsolataimat és az én szövetségemet, ezek az áldások fognak bekövetkezni a te életedben, és nagyon szépen felsorolja. Majd amennyiben nem tartod meg, hanem szembefordulsz, akkor ezek az átkok fognak beteljesedni a te életedben, és szintén felsorolja. Mik kapcsolódtak itt a törvény megtartásához? Hogyha ezeket végigolvassuk, akkor itt a földi jólét, az Izrael mint állam felemelkedésének az ígéretét találjuk meg, tehát ezek közé tartozott az anyagi jólét, hogy Isten mindig gondoskodni fog a termőföldről, a termésről, az esőről, vigyázni fog a termésre, hogy ne károsítsák, ne tudják pusztítani különböző kártevők, valamint társadalmi téren megígérte azt, hogy mindig győzni fog Izrael az ellenségei felett, és hogy társadalmi béke lesz az ő országukban, valamint ígéretet tett arra, hogy ha betartják az ő rendelkezéseit, akkor különböző betegségeket soha nem fognak megkapni, hanem azokat távol tartja tőlük. Megígérte azt, hogy a nép lélekszáma folyamatosan növekedni fog. Tehát látjuk, hogy nagyon jó és nagyon hasznos ígéreteket tett Isten, és ez a tevékeny jelenlétét mutatta a nép életében, azonban ez nem biztosította az ő megszentelődésüket, tehát ez nem biztosította az örök életüket, ez egy földi jólétet biztosított számukra. Tehát a legtöbb akkor, amire a ceremoniális törvény lehetőséget adott, az az volt, hogy az ember folyamatosan elrendezze az ő bűnét Istennel, de igazából nem tudta a bűntől végleg megszabadítani. Tehát az áldozatok során áthelyezték a templomra a bűnöket, a pap, aki bevitte ugye a vérrel együtt, áthelyezte a templomra. Évenként ugyan megtisztították a templomot, de ez még nem a bűnök eltörlését jelentette, hanem hogy áthelyezték a mennyei templomra. Tehát a bűn eltörlésének a problémáját nem tudták megoldani ezek a ceremóniák, amit az emberek, a papok végeztek. És nagyon érdekes, hogy maga az Ószövetség jövendölt meg egy jobb szövetséget, Jeremiás könyvének 31. fejezetében, amit a zsidókhoz írt levél 1:1 idéz, ezt a 31-től 34. tartó verset, amelyből nagyon világosan kiderül az, hogy itt a szövetség eredeti célja az nem változott meg, csak a megvalósítás módja változik meg, és ugye a 10 parancsolat sem változik meg, csak az ember hozzávaló viszonya módosul, mégpedig elég erőteljesen. Hiszen, hogyha elolvassuk ezt a részt, akkor ugye arról beszél Jeremiás próféta, hogy Isten ugye az Ószövetség idején hová írta a parancsolatokat, a 10 parancsolatot, a kőtáblára írta. És az Új Szövetség idején pedig az emberi szívbe fogja beírni, és ez az a nagyon radikális váltás, amitől új ez a szövetség. Hiszen, hogyha beírja az emberi szívbe, az ember azt elfogadja, akkor a gondolkodásának a részévé válik. És akkor megengedi az életében, hogy a Szentlélek munkálkodjon, és fejlődjön, növekedjen, akár a hitében, akár a jellemében, a hívő életében. És ez egy döntő változás, sokkal személyesebbé válik ezáltal az Istennel való kapcsolat. Nincs már szükség közvetítőkre Isten és ember között, mint az Ószövetség idejében szükség volt a papokra, hanem mindenki személyesen mehet oda Jézushoz, megmondhatja neki a bűneit, bocsánatot kérhet, és innentől kezdve már eltörölhetővé is válik az embernek a bűne, hiszen Jézus, aki a saját életét adta az emberért, ő meg tud jobbítani, és meg tud változtatni bennünket, és ezáltal el tudja törölni a mi bűneinket, hiszen betöltötte a bűnzsoldja halál törvényét, amit ő maga mondott ki. Tehát ebből is azt láthatjuk, ebből az új szövetségből, amit már Jeremiás prófétánál olvashattunk, hogy igazából ezáltal annyi történik, hogy hatályon kívül helyezi a régi, a ceremoniális törvényeket, és igazából a személyes hitet, a Jézusba vetett személyes hitet emeli magasra, és ez az új szövetségnek az alapja. Most a 9. fejezetben áttér a jobb áldozatnak a kérdésére,
amit felvillantott már a 8. fejezetben, és azt mondta ugye, hogy Jézusnak az áldozata az jobb volt és tökéletesebb volt, mint a papoknak az áldozata. A 9. fejezet elején először a földi szentély képével indítja a levelet, és itt bemutatja, amit itt látunk a képen, tehát bemutatja azokat a tárgyakat, amelyek a földi szentélyben szerepeltek. Ha megnézik a képet, akkor nagyon jól lehet látni, kívül látjuk az udvart, ezzel mondjuk nem foglalkozik a zsidókhoz írt levél, de tudjuk, hogy ott volt az égő áldozati oltár, illetve volt egy tisztálkodásra szolgáló edény. Ugye itt történt az áldozati állatnak a megölése, és innen vitte be a pap a vért. Naponta a szentek szentjébe, ez itt az első, nagyobb része a templomnak, ahol 3 tárgyat találhatunk. Ugye itt volt a szent kenyerek asztala, a 7 ágú gyertyatartó, és a füstölő, vagy tömjénező, vagy jó illattétel oltár, ennek több neve is van a Bibliában. Ott láthatjuk a kárpitot, azzal a lila színnel, ami elválasztotta a 2 helyiséget egymástól, és a belső helyiségbe, a szentek szentjébe csak a főpap léphetett be évente egyszer, a nagy engesztelési napon, és ott bent találjuk a fridládát, ugye fölötte a kérubokkal, ami Isten jelenlétét szimbolizálta, és itt volt még bent Áronnak a vesszeje, illetve a kőtáblák, a rábésett 10 parancsolattal, és a mannás korsó, ami ugye Izraelt a pusztai vándorlásra emlékeztették. Ezek a dolgok. Hogyha itt megnézzük a zsidókhoz írt levél 9. fejezetének a leírását, akkor észrevehetünk egy érdekességet, hogy egy tárgy hiányzik, tehát amikor a szentély bemutatásáról beszél, akkor valamiért a jó illattétel oltár vagy füstölő oltár kimaradt a felsorolásból. Ennek okát abban látják a teológusok, hogy a levél írója a Septuagintát használta az ószövetségi idézetekre. A Septuaginta, azt talán többen tudják, az az Ószövetségnek a görög fordítása volt, és valószínűleg abból hiányzott valamiért ez a jó illattétel oltár, és így nem került itt sem felsorolásra. Viszont nagyon sokan félreértik, és a fordítások miatt is sokszor félreérthető, hogy a szentek szentjében viszont megjelöl egy tárgyat, amit a görög tümiatérium szó ad vissza, és ezt nagyon sokszor rosszul ennek a füstölő oltárnak fordítja le nagyon sok fordítás, és úgy tűnik, mintha itt bekerült volna a szentek szentjében. De hogyha megnézzük az eredeti szöveget, akkor ez a görög szó, az arany tömjénezőt jelenti, és tehát több bibliafordítás helyesen is hozza ezt, amit megtalálhatunk Mózes 3. könyvének a 16. fejezetében, ahol a nagy engesztelési napot mutatja be, és írja, hogy milyen események történtek akkor. És ez volt az arany tömjénező, amivel akkor a főpap belépett a szentek szentjébe, és ugye ennek a füstje betöltötte az egész szentek szentjét, és ez az Istenhez felszálló imákat, a bűnbocsánatnak az imáit jelképezte. És ugyanezt megtaláljuk, ezt a tömjénezőt a Jelenések könyve 8. fejezetében, ahol szintén az Istenhez felszálló imákat jelképezi a belőle felszálló füst. Tehát ezt ne keverjük össze, ez itt nem a jó illattétel oltár került be a szentek szentjében, hanem azt az oltárt valamiért nem sorolja fel a levélnek a szerzője, hanem itt erről a tömjénezőről van szó, amit a főpap egy évben egyszer használt. Azonban mi a jellemző erre a földi szentélyszolgálatra? Ezután erre tér rá a 9. fejezet 6-tól 10. verséig terjedő részben, erre tér rá a levélnek a szerzője, és nagyon világosan bemutatja, hogy itt egy árnyék szolgálat folyt, amiről már beszéltünk az előbb is, hogy ugye Mózes látta a mennyei mintát, és annak mintájára megalkották ugye először a szent sátrat, aztán a templomot, salamoni templomot, jeruzsálemi templomot, mindegy, hogy melyiket említjük, ugyanaz volt mindegyiknek a funkciója, ugyanazok a tárgyak voltak benne, volt, amikor Salamon idejében ő mondjuk többet csinált mindegyik tárgyból, de a funkciójuk ugyanaz volt. Tehát láthatjuk, hogy a mennyeit mintázta meg, és annak mintájára egy árnyék szolgálatot, egy ideiglenes szerepet töltött be ez a szolgálat. Nagyon fontos azt megjegyezni, hogy itt közvetítőkön keresztül történt mindig az áldozatok bemutatása, tehát a bűnös odavitte a papnak az áldozati állatot, és a pap volt az a közvetítő, aki őt képviselte Isten előtt.
Mindezek előre mutattak a mennyei szentélyszolgálatra, azonban észre kell vennünk, hogy ez az áldozat tökéletlen volt, hiszen újra és újra meg kellett ismételni. Amikor az ember újabb bűnt követett el, vagy ha ugyanazt elkövette, akkor mindig vinnie kellett ezt az áldozatot, pontosan azért, amiről az előbb beszéltünk, mert ez nem tudta megoldani a bűn eltörlésének, a bűntől való megszabadulásnak a problémáját. Tehát ezt újra és újra meg kellett ismételni. Ezért ezt egy ideiglenes intézkedésnek nevezi a zsidókhoz írt levélnek a szerzője, amely mindaddig kellett, hogy fent álljon, amíg a megfelelő intézkedés, amit megjobbulásnak fordít nagyon sok Biblia, meg nem történik. És ugye nyilván ez a megfelelő intézkedés, ez az a pillanat volt, amikor Jézus meghalt a kereszten, és ezzel az ő áldozatával felváltotta azt, és helyettesít, és betöltötte azt, amire az egész földi szentély szolgálat előre mutatott. És most megnézzük ezzel szemben, hogy mennyivel volt tökéletesebb valóban Jézusnak a szolgálata, és hogy mi az, ami a mennyei szentélyben, az igazi szentélyben történik. Tehát ami egy nagy különbség, hogy Jézus a tulajdon vérét mutatja be áldozatként, ami a Golgotán folyt. Még ugye az Ószövetségben állatok áldozatán keresztül tekintettek előre Jézusnak az áldozatára, de nyilván az állatoknak a vére az nem tölthette be azt a szerepet, amelyet Jézusnak a vére, a saját tulajdon vére betöltött. Ami egy másik nagyon fontos, ugye azt mondtuk, hogy azokat újból és újból ismételni kellett, amikor az ember bűnt követett el, sőt a papnak maga helyett is kellett bemutatni áldozatot. Jézusnak az áldozata az egyszer és mindenkorra érvényes. Egyszer kellett megtörténnie, többet nem kell Jézusnak meghalnia, de ez örökre érvényes lesz mindenkire nézve, aki ezt hittel elfogadja. Ami még nagyon fontos, jellemző, hogy az örökkévaló lélek által történt. Mit jelent ez? Itt az örökkévaló lélek nyilván a szent lelket és a szent léleknek a befolyását jelenti Jézus életében, akinek a segítségével, amiről beszéltünk, ő bűntelen tudott maradni, bűn nélkül tudott élni, és egész életét a Szentlélek hatalma hatotta át. Olyannyira, hogy ő mindig engedelmes volt az ő atyának, és teljesen betöltötte azt a feladatot, amelyet rábízott. És nagyon fontos még, hogy önként vállalt áldozat volt. Nyilván az Ószövetségben az állatáldozatok, azok nem önkéntesek voltak, hanem azt nyilván kényszerűségből megöltek egy ártatlan lényt a saját bűnük vagy bűnösségük miatt. Jézus ezt önként vállalta, hiszen ismerjük azokat a bibliai igéket, ahol nagyon világosan le van írva, hogy már a világ megalapítása előtt le lett fektetve a megváltási terv, és még az ember bűnbeesése előtt Jézus kimondta, hogy ha bármi történik, amit helyre kell hozni, akkor ő kész megtenni, és az ember helyett elszenvedni az örök halált, mert ugye a bűn zsoldja a halál kifejezés, ez a halál, ez nem arra a halálra vonatkozik, amivel itt mondjuk meg fogunk halni időskor, vagy betegség, vagy bármi másnak a következtében, hanem ez az örök halálra vonatkozik. Tehát Jézus a kereszten, ő elszenvedte ezt az örök halált az ember helyett, hogy nekünk örök életünk lehessen. Tehát mindezekből nagyon világosan látszik, hogy mitől jobb és mitől tökéletesebb az ő áldozata. És épp ezért nem véletlen, hogy az Ószövetségben találunk ilyen tiltásokat, hogy Isten azt mondja, hogy a vért azt ugye nem szabad megenni, mert hogy azt mondja az Ószövetségnek az igéje, hogy a vér a benne levő élet által szerez engesztelést. Tehát ennek azért van ennyire fontos szerepe, mert ott az állatok vére, ami kifolyt, ez mind Jézusnak a halálára mutatott előre, annak az előképe volt. Azért volt ilyen fontos kérés az Isten részéről. Tehát ebből azt is látjuk, hogy már az Ószövetségnek a középpontjában is Krisztusnak a halála állt, de akkor ez még csak ígéretként szerepelt, erre előre tekintettek hittel az emberek, és vitték az áldozatot. Még az Új Szövetségben ez egy beteljesedett tényre alapul. Tehát ez ott megtörtént, beteljesedett, Jézus azzal, hogy áthatolt az egeken, a mennyei szentélyben végzi azóta az ő szolgálatát, a mennyei templomban, és a saját vérére hivatkozva képviseli az embert. Tehát az ő életében nagyon szépen összekapcsolódik
az is, hogyha összehozzuk a két képet, úgyhogy a zsidókhoz írt levélnek az írója a 3.-4. fejezetben őt apostolnak nevezi. Azt mondja, hogy Jobb apostol. Ugye mi az apostolnak a feladata? Az, hogy képviselje az emberek előtt Istent, és hogy Istenhez próbálja őket vezetni. Ezt megtette Jézus, és teszi a mai napig. A főpapnak pedig mi a feladata? Hogy képviseli az embert Isten előtt. És Jézus ezt mind a kettőt megteszi az ő személyében. Tehát egyrészt próbálja az embereket Istenhez vezetni és magához vezetni, ugyanakkor képviseli őket az ő Atya előtt, és mindenki, aki elfogadja az ő áldozatát, és az ő követőjévé válik, annak helyébe odaáll, és úgy hivatkozik rá, mint aki a saját vérén váltotta meg. És ettől az Atya rajta keresztül minket bűntelennek fogad el, és nem tekint a mi bűneinkre, hanem azokról meg sem emlékezik, úgy írja a zsidókhoz írt levél is többek között. Ugye beszéltünk arról, hogy a főpap egyszer egy évben mehetett be a Szentek Szentjébe, ez pedig a nagyengesztelési napon volt, amikor a frigyláda felé hintett a vérrel, és ezzel a mozdulattal fejezte azt ki, hogy a szentélyben egész évben összegyűlt bűnöket áthelyezi a mennyei szentélyre. Jézus esetében az új szövetség úgy fogalmaz, hogy külön áldozatokról beszél többes számban, és ezt valószínűleg azért teszi a levél szerzője, ez a többes szám arra utalhat, hogy Jézusnak a szolgálata az annyiszor hatékony, ahányszor az igénybe veszik. Annak ellenére, hogy nem kell többször megtörténnie, hanem elég volt, hogy egyszer megtörtént. Tehát így a mennyei szentély megtisztításának az eszköze, itt most már nem a földi főpapon keresztül történik, hanem ez nem más, mint Jézus közbenjárói szolgálata. Ez a szakasz, amelyről most beszéltünk, ez is egy ígérettel zárul, itt a 9. fejezetben, mégpedig egy nagyon szép ígérettel, hogy amikor Jézus majd másodszor jelenik meg, bűn nélkül, akkor azért jelenik meg, hogy magával vigye a megváltottakat, mindazokat, akik elfogadták az ő áldozatát. És igazából a 10. fejezet, amire nem sokára átlépünk, az majd ismét egy új szempontból veszi szemügyre Krisztusnak az áldozatát, de ezelőtt nagyon röviden összefoglalja mindazt a gondolatmenetet, amiről eddig beszéltünk. Nagyon fontos azt észrevenni, hogy Jézus áldozatának a hatása az kettős érvényű. Egyrészt megtisztítja a lelkiismeretet a holt cselekedetektől. Ez azt jelenti, ez nem csak olyan cselekedetekre utal, ami nem bűn feltétlenül. Tehát ebbe beletartozik minden olyan cselekedet, ami nem segíti a mi jellemünknek a fejlődését, ami nem Istenhez kapcsol minket, és nem Isten szerinti életre késztet. És ebbe beletartoztak például az Ószövetség idejében mindazok a cselekedetek, amit az áldozatok kapcsán végeztek az emberek. Tehát, hogyha Jézus áldozatában egy jobb áldozat következett be, akkor ő az ember megszabadította az embereket ezektől a holt cselekedetektől is, amit ott gyakoroltak, amelyel szintén azt mondja ki, hogy ennek vége, ezt a ceremoniális törvényt tovább nem kell gyakorolni. És a másik nagyon fontos, hogy felszabadít az élő Istennek való szolgálatra, ami azt jelentheti, hogy bár Isten végzi el az ember életében a megszentelésnek a folyamatát, de azért az embernek is van ebben egy tevékeny része, és mégpedig az, hogy most már nekünk nem áldozatokat kell vinni, és nem azokat kell bemutatni a mi bűneinkért, hanem Isten szolgálatra hív el minket, feladatot akar ránk bízni, és ebben a szolgálatban élhetjük meg a mi hit életünket, és ezen keresztül kapcsolódhatunk hozzá. Ezután beszélhetünk arról, a közbenjárói szolgálatról, amelyet Jézus végez, hiszen ő nem csak főpap, hanem egyben közbenjáró is, és itt ezt a görög messzítész szóval fejezi ki. Jézus, ugye ezt mondtuk, hogy az ő helyettes áldozati halálára hivatkozva járul Isten elé, és az a cél, hogy a megváltottak elnyerjék az örökséget, ami nem más, mint a fiúság és az örök életnek az ígérete. Itt a közbenjáró szó, ez a görög messzítész, ez egy nagyon érdekes jogi fogalom, amit az író felhasznál, ami két fél közötti közvetítést
fejez ki, ezt teszi Jézus a mi érdekünkben, és mindezt egy sajátos végrendeletnek az értelmében teszi. Ez a diatéké görög szóval van kifejezve, vagy latinul testamentumként ismerhetjük. És ez egy olyan végrendelet, ahol a rendelkező fél szabja a feltételeket, és a másik félnek ezeket el kell fogadni, és be kell tartani. Tehát nem két egymás mellett álló és egyenlő félről van szó. És ugye nyilván Isten az, aki adja ebben a végrendeletben a feltételeket, és az ember része az elfogadás. És ami nagyon fontos, hogy ennek az érvényességének a feltétele az a végrendelkező halála. Tehát, hogy az életbe lépjen, ehhez a végrendelkezőnek meg kell halnia. És ugye ez történt, így mondhatjuk azt, hogy az Ószövetség volt tulajdonképpen egy ilyen végrendelet, ahol ott volt minden ígéret arra vonatkozóan, hogy Jézus halálával azok valósággá válhatnak, és az örök élet részesei lehetünk. Tehát a végrendelkező halála az nyilván Jézusnak a halálakor, az ő halálakor lépett érvénybe ez a végrendelet, ami ismét azt bizonyítja, hogy a ceremoniális törvényeket ő betöltötte, és onnantól kezdve ezeket nem kell gyakorolni. Ezután a 10. fejezet 5-től 10. versében ugye mondtuk, hogy még egy fontos szempontot mond el az ő szolgálatáról, és itt pedig a 40. Zsoltárt hívja segítségül, annak a 7-től a 9. terjedő versét, ahol azt olvashatjuk, ezt a két kifejezést, hogy testet alkottál nékem, illetve hogy a könyvtekercsben írva van rólam. Ezekkel is nagyon szépen kifejezi, hogy igazából ugye, amikor Jézus földre jött, akkor Isten volt az, aki testet alkotott neki, vagy más fordítás szerint, és az eredeti szerint azt olvashatjuk, hogy a fülemet átfúrtad, hogy ez a kifejezés ezt jelenti, és tudjuk, hogy az Ószövetségben, hogyha valaki rabszolgasságba kényszerült, azt úgy jelölték meg, hogy átfúrták a fülét, és ezzel fogadta el azt, hogy a másik személy az fölötte álló, és ő neki a szolgája. És ez Jézus életében nagyon szépen beteljesedett, hogy ő valóban engedelmes életet élt az atyának, és az ő akaratát megcselekedte. És a könyvtekercsben írva van rólam, itt a könyvtekercs alatt, hogy tudjuk, hogy az Ószövetség az nagyon sokáig tekercsekben volt megőrizve, tehát itt nyilván a teljes Ószövetséget kell érteni ez alatt a kifejezés alatt, amely végig bizonyságot tesz Jézusról, hiszen az összes áldozat, az egész szentélyszolgálat, amiről eddig beszéltünk, ez róla szólt. A megváltási tervnek a különböző állomásait mutatta be. A proféciák mind róla tettek bizonyságot, amiről már korábbi előadásokban hallhattunk. Tehát mindezek azt mutatják, hogy ha Jézus ezt elvégezte, ezt betöltötte, akkor a korábbi áldozati rendszer a szükségtelenné vált. És két nagyon fontos dolgot emelnék még ki az ő áldozatával kapcsolatban, ami ránk vonatkozik, és az akkori olvasókra is, ami nagyon fontos, hogyha ezt komolyan vesszük és elfogadjuk, akkor ez a helyettes áldozat, ez szembefordítja az embert a bűnnel, és arra készteti, hogy igényelje a bűnbocsánatot. És tudjuk, hogy ez most már erről is beszéltünk, hogy megvalósulhat a lelkiismeret megtisztítása a bűntől, hiszen Isten ugyanazt a szent lelket adja nekünk is, hogy munkálkodjon és dolgozzon a mi életünkben, ami segítségével Jézus is győzött és bűntelen életet tudott élni. Tehát mindez a mi életünkben is valóság lehet, akkor, hogyha mi a hit útját választjuk, és elfogadjuk Jézusnak az áldozatát, az ő halálát a mi életünkben, és az ő követői leszünk, és engedelmes életet élünk neki. És akkor eltöröltethetnek valóban a korábban elkövetett bűneink, és mindazok, amelyeket az életünk során teszünk, és egy jobb reménység állhat be, amit ez a szakasz lezárásaként megfogalmaz az író. Mindezek után feltehetjük a kérdést, hogy hogyan vonatkozik mindez a mi életünkre. Hiszen mi nem zsidó-keresztények vagyunk, nem éltünk akkor, amikor ők, de hogyha végig gondoljuk, akkor egyrészt az, hogy mi ugyanígy Istenhez járulhatunk, és ugyanilyen közvetlen kapcsolatunk lehet vele, amiről itt a zsidókhoz írt levél írója beszél, és mi is választhatjuk a jobb utat, és mindazt a jobbat, amit Jézus az ő áldozatában felkínál. De ugyanakkor, hogyha megnézzük, attól is aktuálissá válhat ez a levél, hogy a mai világ is nagyon sok utat ajánl fel az embernek. És ma is feltehetjük mi is ezt a kérdést, amit akkor a zsidók feltettek, hogy jobb út-e a kereszténység.
Hiszen, hogyha megnézzük, a szekuláris világ számtalan lehetőséget kínál az embernek naponta, amik közül kell, hogy döntsünk, amikben kell, hogy döntsünk. Ez elsodorhat minket egészen más irányba. Olyan dolgokat láthatunk meg, amelyet talán jobban értékelhetünk, mint a Jézus által felkínált út. Vagy itt vannak körülöttünk a keleti vallásoknak a varázsa, amelyek egyre jobban körülvesznek minket, és számtalan lehetőséget, számtalan utat kínálnak fel nekünk. Vagy a szinkretizmus, a New Age-en keresztül, akik azt mondják, hogy mindenhonnan gyúrjunk össze valamit a kereszténységből, valamit a keleti vallásokból, mindenhonnan gyúrjuk össze, amit jónak tartunk, és kövessük ezt az utat. Hogyha körülnézzünk a világban, akkor azt láthatjuk, hogy amiről itt Jézus beszél, hogy ő várja az övéivel való találkozást, és hogy erre készül, az nagyon elhalványult a mai világban, az ő jövetelének a reménysége, a várása. Nagyon kevesen vannak azok, akik erre komolyan így gondolnak, és várják a vele való találkozást. Valamint megfakult az egyházhoz való tartozás érzése is, hiszen felmérések azt bizonyítják, hogy Magyarországon kb. 10%-a az embereknek az, aki templomba jár, vagy valamilyen vallásos közösséghez tartozik, és nagyon sokan azt mondják, hogy erre igazából nincs szükség, hogy az egyházhoz vagy közösséghez tartozzunk, mert akár online módon meg tudunk nézni istentiszteletet otthon kényelmesen a szobánkból, és akkor majd mi eldöntjük, hogy abból nekünk mi az, ami tetszett, mi az, amit szeretnénk elfogadni, és mi az, amit nem. Tehát láthatjuk, hogyha bennünk is vannak ilyen dilemmák, hogy jobb út-e a kereszténység, mint az, amit a világ kínál, akkor ez a levél nekünk is válasz lehet arra, hogy igenis Jézus az egy jobb küldött, ő egy jobb apostol, egy jobb főpap, aki ma munkálkodik életünkben, hogy egy jobb szövetségnek a szerzője, és jobb út az, amit ő kínál, azért, mert az ő áldozata és az ő élete az tökéletes volt, és ez felajánlja nekünk, hogy szeretne a mi helyünkbe lépni, szeretné, hogyha mi ezt elfogadnánk, és hittel válaszolnánk az ő kérésére. És ezért szeretném ezzel az igével zárni az előadást, ami szintén a Zsidókhoz írt levél 4. fejezet 16. verséből van, és kívánom, hogy ezt valamennyien tapasztaljuk meg az életünk során. Itt azt írja az író: járuljunk ezért bizalommal a kegyelem trónja elé, hogy irgalmasságot nyerjünk, és kegyelmet találjunk az alkalmas időben való segítségre. Én kívánom mindannyiuknak azt, hogy amikor elérkezik az az idő, hogy dönteniük kell utak között, akkor tudják ezt a jobb lehetőséget választani. És én köszönöm szépen a figyelmüket.